Miközben az európai gazdaság az összeroppanás határán áll, az unió vezetése továbbra sem tett le a 8. szankciós csomag bevezetéséről. Az M1-nek nyilatkozó szakértő szerint kulcskérdés, hogy ennek része lenne a gázembargó. Az ugyanis megadná a kegyelemdöfést Európának. A héten több nyugat-európai országban is az utcára vonultak az emberek, mert úgy érzik, hogy nem hallgatja meg őket a politikai elit. Magyarország az első és eddig egyetlen, amely kikéri a lakosság véleményét, ezért indít nemzeti konzultációt a kormány. The sanctions are here to stay. Az Európai Unió szankciói érvényben maradnak. Az EU továbbra is határozottan fellép Oroszországgal szemben. Ebből nem engedünk. Jelentette ki Ursula von der Leyen múlt szerdán Strasbourgban az unió helyzetét értékelő éves beszédében. Csütörtökön az Európai Unió külügyi és biztonságpolitikai főképviselője be is jelentette, hogy újabb büntető intézkedésekre számíthat Moszkva. Brüsszel optimizmusát a szankciókról azonban egyre több helyről cáfolják meg. Már a Wall Street Journal is elismerte, hogy az európai energiaválság egyik nagy nyertese az amerikai gazdaság, mert az egekbe szökő gázárak miatt egyre több európai nagyvállalat dönt úgy, hogy az Egyesült Államokba helyezi át a termelését. A készülő újabb büntető intézkedés csomag lenne immár a 8., amivel Brüsszel Moszkvát az ukrajnai háború befejezésére akarja kényszeríteni. A magyar kormány az előzőeket az uniós egység miatt megszavazta, de kezdetektől fogva ellenezte azokat. Amikor nyár elején a szankciókat Brüsszelben Európára erőltették, akkor az uniós bürokraták nem ezt ígérték. Jelentette ki Orbán Viktor Balaton-Almádiban, a Fidesz-KDNP frakció ülésén, amiről a Magyar Nemzet számolt be. Azt ígérték, hogy ezek a szankciók Oroszországnak fognak fájni, nem az európai embereknek. Azóta kiderült, a bevezetett szankciók több kárt okoznak Európának, mint Oroszországnak. Idézi a lap a miniszterelnököt, aki hangsúlyozta, szankciók nélkül az árak megfeleződnének, az infláció csökkenne. Európa gazdasága újra erőre kaphatna, és elkerülhetné a fenyegető recessziót. Ezért a szankciókat minél hamarabb vissza kell vonni, hangsúlyozta Orbán Viktor. Arra kérte a két frakció a kormányt, hogy indítson nemzeti konzultációt. Európában a magyarok lesznek az elsők, akik elmondhatják az energiaszankciókról a véleményüket, jelentette ki Kocsis Máté, a Fidesz frakció vezetője Balaton-Almádiban. Tudni fogjuk, hogy mit gondolnak a magyarok a szankciókról. A másik, hogy az európai vitákban, azokban a vitákban, amelyek a szankciók, az energiaszankciók megszüntetéséről szólnak majd, vagy a mi szándékaink szerint arról szólnak majd, abban tudunk Európában egyetlenként hivatkozni az európai polgárok, ez esetben a magyar polgárok álláspontjára. Hozzátette, a magyar álláspont világos, és ebben a frakciók is egyetértenek. Az őszi ülésszak alatt azon kell dolgozni, hogy ne legyenek energiaszankciók. Azoknak a problémáknak, amiket az Európai Uniós szankciók, illetve az azokra adott válaszintézkedések okoznak, nagyon hosszú távú és nagyon súlyos következményei lesznek az Európai Uniós gazdaságra nézve. Komoly károkat okoznak az Európai Uniónak a szankciók, erről beszélt Hortai Olivér az M1-en. A Századvég Konjunktúra Kutató ZRT energia- és klímapolitikai üzletág vezetője szerint a küszöbön álló 8. szankciós csomag kapcsán az a nagy kérdés merül fel, hogy a gázszállításokat valamilyen módon érinti-e az új intézkedés csomag. Az Európai Bizottság már lényegében a háború utáni hetek óta azon dolgozik, hogy teljes körű energiaembargót vessen ki az Európai Unió Oroszországra. Van néhány tagállam, közöttük Magyarország, ami már nagyon korán jelezte, hogy ennek katasztrofális gazdasági és társadalmi következményei lennének. A vita lényegében azóta tart. Az elemző rámutatott, Ursula von der Leyen múlt heti évértékelőjéből kiderült, hogy az Európai Bizottság még mindig nem hajlandó elengedni ezt a javaslatát. Azt mondta, az uniós testület továbbra is azt vizsgálja, miként lehetne bevezetni a gázárplafont, ami valójában egy közvetett szankció, ugyanazt eredményezni, mint egy gázembargó, az orosz szállítások teljes megszűnését.